Köszöntöm a kedves nézőket, sziasztok! Nem hőhullámból lesz az utolsó, hisz még a nyár elején vagyunk. Még jöhetnek továbbra is ilyen nagy felmelegedések, tehát újabb hőhullámok. Az én szereplésem ér majd véget ezen a csatornán, tehát ez az utolsó videó, amit tőlem láthattok. A továbbiakban majd kollégáim veszik át ezt a szerepet. Tehát újabb meleg levegő, meleg léghullám érkezik hazánk térségébe, így kedden, szerdán még igen meleg időben lesz részünk, utána viszont több hullámban érkezik hideg levegő. Akkor, tehát egy több hidegfront is átmozdul majd felettünk, és a hét második felére már elér bennünket a hideg levegő, így akkortól kánikulától mentes, de továbbra is meleg időre számíthatunk. A hőmérséklet előrejelzések azt mutatják, hogy egyelőre a Kárpát-medence térségét meleg levegő tölti ki, de ám délnyugat felől, hogyha lehet, akkor még melegebb léghullámok érkeznek majd hozzánk, emiatt még a következő napokban a mainál melegebb időjárásra számíthatunk. És utána szerdától megérkezik már a hűvösebb levegő, de az igazi lehűlést majd az észak felől érkező újabb hidegfront okozza majd a csütörtöki naptól kezdődően. Az éjszakai órákban a napközben képződött gomoly felhők összeroskadnak, megszűnik mindenütt a csapadék, gyenge lesz a légmozgás, általában 14 és 20 fok közé csökken majd a hőmérséklet. Holnap teljesen a maihoz hasonló időjárásban lesz részünk, tehát sok napsütés várható. Aztán az ország észak-keleti-keleti harmadán erőteljesebb lesz a gomoly felhőképződés, és elsősorban itt számíthatunk majd a záporok, zivatarok kialakulására. A zivatarokat viharos erejű széllökések kísérhetik. A legmagasabb nappali hőmérséklet pedig általában 29 és 36 fok között várható. A tavainknál is nagyon kellemes strandidőre számíthatunk, a víz sem hideg, hisz 26 fok körül van a hőmérséklete, a levegő viszont már nagyon meleg lesz, így igazán kellemes lesz majd a vízbe csobbanni. Egyedül a Tisza-tónál kell arra figyelnünk, hogy esetleg záporok, zivatarok zavarhatják a strandolást majd a délutáni órákban. És ha megnézzük a folytatást, azt láthatjuk, hogy kedden elér bennünket ugye a meleg levegő, akkor lesz a csúcspontja ennek a hőségnek, általában 33 és 37 fok közötti hőmérsékletre számíthatunk. Csütörtökön is meleg lesz az országnak a déli és a keleti vidékein, ott még akár előfordulhat 37 fok is, de észak-nyugaton már jóval hűvösebbre fordul az idő, megérkezik a hideg levegő első hulláma, és utána csütörtökön érkezik a következő hideg léghullám. Ez a hét végére jelentősen csökkenti majd a nappali felmelegedés mértékét, ám egyúttal változékonyabbra is fordul az idő, és több helyen számíthatunk majd záporok, zivatarok kialakulására. Jelentős felmelegedés a következő napokban, a jövő héten nem valószínű. Én ezzel köszönöm figyelmeteket, amennyiben további előrejelzésekre vagytok kíváncsiak, kövessetek bennünket elérhetőségeinken. Én ezzel búcsúzom, sziasztok!